Kedves közönségünk, a jubileumi évnyitó keretében professzor dr. Gál Zoltánnak, a Pannon Egyetem egykori rektorának szoboravatása következik, de előbb felkérem dr. Birkner Zoltán urat, a Pannon Egyetemért Alapítvány kuratóriumi elnökét, hogy Gál Zoltán professzor úr életútját ismertesse. Tanítványok emlékeit szeretném felidézni. Legendás előadásmód, átütő karizma, valódi vezetői tapasztalat, a Kapocsa könyv lapjai és a való világ között. Páratlan orgánum, vakolatrepesztő hangerő, kérlelhetetlen szigor, meg emberség és tisztesség és humor, sok humor. Jegyezzék meg, kollégák! Itt már tudtuk, hogy jön egy olyan mondat, amit akár magunkra is tetováltathatnánk. De minimum a könyv utolsó lapjára fel kell írni az aranyköpésekhez. A szánhúzó kutyák közül is csak az első élvezi igazán a kilátást. Háborúban, szerelemben és üzletéletben sosem mosolyog őszintén az ezüstérmes. Hozzánk ne gyere, ha olyan vagy, mint egy talicska, csak akkor mész, ha tolnak. Arra figyeljenek, hogy a növekedés nehézségei ne járjanak együtt a nehézségek növekedésével. Aki éjjel a baglyokkal huhogott, ne akarjon nappal a sasokkal szárnyalni. Ne felejtsék el, hogy a vál feletti parcellát egy életen át kell művelni. Ha a csillagok felé nyújtott ki a kezed, lehet, hogy nem érsz el egyet sem, de az biztos, hogy nem egy maréknyi sárral térsz meg. Volt még egy trükkje. A mondatain rengetegszer volt kanóc, néhányan olyan 10-15 éves. Akkor szólt nagyot. Hogy mikor már a stratégiai menedzsment könyvre nem is emlékeztem pontosan, azon kaptam magam, hogy őt idézem, mert azt az egy mondatot nem lehet jobban elmondani. Ki is Gál Zoltán? Szánt szándékkal nem azt írtam, hogy ki volt, mert az ő egyénisége, személyisége, szellemisége örökre itt marad az egyetem épületeiben, az egyetemi kollégákban, akiknek örök példaképül szolgál. Mesterem volt ő nekem, nem szakmai vagy tudományosan, hanem emberileg. Szeretném azt hinni, hogy jobb ember lettem hatására. Rajta biztosan nem múlt. 2022-ben elment, és azóta is félek tőle. Fényképpen a mai napig kint van az irodámban, és gyakran nézek fel rá a nehéz pillanatokban, döntésekben. Mit szólna, ha most látna? Elégedett lenne, megdorgálna, milyen tanácsot adna? A fényképről ő bátorító szemvel néz le rám, de közben folyton bennem van a félelem. Elég jól csinálom-e? Mert ugye mindig lehet jobban. Értékteremtés sokaknak, és nem érdek magadnak. Ezt tanítottad, és ez szerint éltél. Jobbá téve a környezetet, legyen szó több ezer hallgatóról, egyetemi munkatársakról, vagy csak rólunk egyszerű földönjáró barátaidról. Elképesztő stratéga és vezető, példa és útmutató, tanár, mentor és barát, de mindenekelőtt az egyik legnagyobb nagybetűs ember, sőt, szobrász voltál te, hisz embert faragtál belőlem. Zolival kapcsolatban úgy éreztem, hogy amíg ő itt, addig a világ tud helyesen, igazságosan működni, mert ő vigyáz rá, vigyáz ránk, és ezt veszítettük el. De rájöttem, hogy nem veszítjük el. Az ő szellemi öröksége mi vagyunk. Sok évfolyamnyi végzett hallgató, számos szakról, vezető szakmai közösség tagjai, baráti körök, közelebbiek és távolabbiak, a remény mi magunk, akik megtartjuk majd az elvet, tisztességből nincs ismétlővizsga. Tisztelettel megkérem Gál Zoltán professzor úr özvegyét, Sára asszonyt, rektor urat és dékánasszonyt, hogy lépjenek a szoboravatás helyszínére.